A város tovább él, és most egy új korszak küszöbén állunk. Belépünk a középkorba, az uralkodók, a templomok és a falvak korába. Új területeket építünk be, a polgárok elvárásai pedig egyre nagyobbak lesznek. A döntéseink most már nem csak a túlélésről, hanem a hatalomról, a hitről és a rendről is szólnak. Nézzük meg, hogyan fejlődik tovább a város ebben a kihívásokkal teli korszakban. Köszöntök mindenkit a Memoria Police gameplay sorozat újabb részében. A mai alkalommal a középkornak a rejtelmeit fogjuk megnézni. Aki most kapcsolódott volna be ebbe a sorozatba, annak elmondanám, hogy a Memoria Police egy történelmi városépítő játék, amely a városok valós történelmi fejlődését mutatja be, és minden egyes alkalommal egy-egy korszakot fogok nektek bemutatni. Az ókor már megvolt, de ha lemaradtál volna róla, akkor egyrésztről vissza tudod nézni a Memoria Police lejátszási listára kattintva, másrésztről pedig lényegében bármikor be lehet kapcsolódni ebbe a sorozatba, hiszen egy új korszak kezdete az új kihívásokat is fog jelenteni, és teljesen más feladataink lesznek, mint az eddigiekben. Itt látható már az ókorban felépült város, a középkorhoz pedig el kell helyeznünk a kastélyunkat valahol. Önmagában már ez sem egy könnyű feladat, mert hogy eléggé szűkösen áll rendelkezésünkre a hely, de a következőkben majd fogjuk tudni ezt bővíteni. A proximity segítségével további 2 ilyen surveyor cabin tudunk lehelyezni, amellyel pedig még lehet bővíteni ennek a városnak a területét, illetve magukat a surveyor cabineket is lehet majd fejleszteni. Ide azért nem engedi ezt lerakni, mert hogy nem lehet mocsárra építeni az épületeket, viszont ide le tudjuk rakni az első surveyor cabin, és a későbbiekben majd ezt lehet bővíteni. Vannak itt az előző korszakból épületek, amiket föl lehet újítani, ugyanis ezek az épületek befolyásolják a különböző mutatószámokat, amelyből most a kreativitással állunk a legrosszabbul. Úgyhogy akkor tegyük is azt meg, hogy ezt fölfejlesztjük. A Memoria Police az alapvetően nem egy könnyű játék, viszont hogyha te most kezded, akkor már választhatsz, hogy milyen nehézségi fokozaton szeretnéd ezt kezdeni. Nekem még az alapbeállítás, vagyis a hard fokozat jutott, úgyhogy most így fogom nektek bemutatni ezt a játékot. 1919 ciklusunk van arra, hogy a középkorban tevékenykedjünk, ez hosszabb, mint ami az ókorban rendelkezésünkre állt, hiszen ott 1200 cikluson keresztül lehetett építkezni, illetve mivel sikerült megépíteni a világcsodát, ezt a szépséges Circus Maximus-t, ezért körülbelül az 1000. ciklus után tudtunk korszakot ugrani. Most nagyon óvatosan elindítom akkor a játékot. Alapvetően ez egy nyugis játék, de nem csilles, ami azt jelenti, hogy nem gyorsan történnek az események, viszont lehetnek váratlan események is. Egyelőre most még ott vagyok, hogy próbálom a különböző épületeket kifejleszteni. Itt láthatóak a különböző frakciók, hogy melyeket kell majd meghódítani. Általánosságban az a tapasztalatom, hogy a kötélkészítő műhely az jó, úgyhogy ezt ki is fogjuk most oldani. Annyi a probléma a kötélkészítő műhellyel, hogy egy nagyon hosszú épületről van szó. De mindjárt meg fogjuk próbálni ezt valahova elhelyezni, és Y-nal lehet forgatni. Ha nem megy, akkor még be tudunk ide építeni egy surveyor cabint. Ide már menni fog. Most bőségesen van munkásunk, ez az előző alkalommal probléma volt,
és a középkorban új játékmechanikák lesznek majd, amik rendelkezésre fognak állni. A lakosság egészségét fogja növelni a kötélkészítő műhely, ne kérdezzétek, hogy miért, de nyilván ennek is megvan a maga oka, hogyha köteleket tudunk készíteni, akkor miért lesznek egészségesebbek a lakosok? Mondjuk a kötélről pont nem az egészség, hanem az ellentetje jut eszembe, de ez csak az én piszkos fantáziám, és növeljük a kreativitást ezzel együtt. És közben pedig lehet följavítani azokat az épületeket, amelyeket megevett az idő vasfoga az ókortól kezdve. Különböző játékmechanikák lesznek a középkorban, illetve vannak olyanok, amiket még nem sikerült kioldani az ókorban sem. Ilyen például a raktározás, ehhez horreumot kellett volna építeni, de majd a következő korban, a reneszánsz korában majd megint lehet raktárat építeni, középkorban nem lehet. Itt található a politikai frakcióknak a sorsa. A politikai frakciókat tudtuk irányítani az ókorban a szenátus segítségével, a középkorban már a sérelmek házát kell építeni, és akkor tudunk majd törvényeket, illetve rendeleteket létrehozni. Ezek úgy fognak működni, hogy az egyes frakciók megszavazzák, vagy elutasítják az általunk benyújtott javaslatot, és akkor lehet majd beiktatni az adott törvényt. Ezeket az épületeket azért érdemes helyreállítani, mert ezáltal tudjuk boostolni ezeket a mutatószámokat. Most például ezt az ST mutatószámot kéne valahogyan fejleszteni. Itt például, hogyha ezt a helajelját, ezt fölfejlesztjük. Tehát ezzel kezdődik minden egyes korszak, hogy megpróbáljuk helyreállítani az előző korszakban eltűnt, illetve megrongálódott épületeket. És közben természetesen fejlesztjük a többi épületet is. Egészen biztos, hogy a Surveyor cabineket, azokat ki lehetne terjeszteni. Persze ez sem egyszerű, mert a Memoriapolisban semmi sem nevezhető annak. Ezt csak ugye úgy tudjuk megcsinálni, hogy egyrésztről kifejlesztjük a technológiát, másrésztről pedig fölfejlesztjük az adott épületet. Ezt most majd mind a kettő esetben meg lehet tenni. And voilà! Mindjárt sokkal nagyobb területet tudunk az ismeretlenből befoglalni. A kereskedők frakciója azt kéri, hogy céhet építsünk nekik. A céhet azt természetesen ki kell fejleszteni, itt fogjuk tudni kifejleszteni, de még nincsen hozzá elegendő blueprintünk, ami azt jelenti, hogy jó lenne majd ezt az építészeti irodát is fölfejleszteni. Itt egyrészről a játéknak ebben a szakaszában már egyszerűbb a dolog, mert valamennyire kész várost kapunk, amit tovább kell fejleszteni, illetve ügyelni kell arra, hogy ezek a barikádok ne növekedjenek nagyon. 2 barikádunk volt, egyet ki tudtunk nyitni, most 1 darab van. Ha elérjük a 10-et, akkor automatikusan elveszítjük a játékot, de a barikádok terjedése az inkább hard fokozaton durva, tehát ahol éppen most vagyok. Könnyű, illetve még normál fokozaton is nem annyira nagyon jellemző az, hogy elbarikádoznák magukat a tisztelt lakosok. Próbálom megkeresni az építészeti irodánkat, ezt az Architectural Office-t, mert ebből csak egyetlen egy lehet. Itt rákattintok, és már ki is jelzi, hogy hol van. Ezt kéne fölfejleszteni. Na most itt rögtön az a probléma, hogy ehhez viszont acél kell, illetve aranylevelek. Mert hogy ezek az új
nyersanyagok, amik már az ókornak a végén is voltak, de nem voltak annyira jellemzőek, most viszont nem fogjuk már megúszni, hogy ilyeneket is termeljünk. Először is vasat kell szereznünk, a vasból acélt készíteni, itt mondja, hogy ezt a forgyal tudjuk majd megcsinálni, illetve aranyat is kell szerezni, az aranyból pedig a Gold Beater Building-gel aranyleveleket tudunk készíteni. És ez az, ami kell ahhoz, hogy az építészeti irodát is föl tudjuk fejleszteni. Néha érdemes pauzálni a játékot, csak akkor érdemes gyorsabban futtatni a gémet, hogyha úgy érzed, hogy minden rendben van. És nyugi, egy idő után nem lesz minden rendben. Például most rögtön látom, hogy már kaját is kéne termelni, és ahhoz, hogy a második szintű farmot felfejleszt harmadik szintűvé, már ahhoz is arany fog kelleni. Akkor megint egy pauz, és megnézzük, hogy hogyan tudunk, mivel tudunk aranyat termelni. Én úgy emlékszek, hogy bányával lehet ezt a dolgot megtenni, és a bányát is ki kell fejleszteni. De bizonyám, hogy ki kell fejleszteni, ez a Small Mine, ami egyaránt tud termelni vasat és aranyat is, 200 méteres hatókörön belül, hatósugaron belül. Itt például nagyon gazdag aranylelőhely van, ez rögtön jöhet, és lerakok egy másikat is, amint majd lesz elegendő formázott kő, vagy vágott kő, ahogyan tetszik, és akkor azt is meg fogjuk tudni oldani. Illetve természetesen az élelmezést is meg kell oldani, több különböző farmunk van, ugye ezeket is érdemes inkább felfejleszteni, mint még egyet építeni. Most azonban úgy látom, hogy nem lesz más választásom, mint hogy még egyet valahova építsek, mondjuk úgy ide, és aztán ezt is föl lehet fejleszteni majd második szintűvé. A kaja, hogyha kifogy, az nagyon-nagyon nagy gáz, tehát akkor egészen biztos, hogy óriási problémákkal szembesülhetünk. Igaz ugyan, hogy van már lehetőség kereskedni, de azért az sem csodaszer. Illetve itt van még egy olyan épület, amit szintén helyre lehet állítani. Két lehetőségünk van. Az egyik az, hogy teljesen eltakarítjuk ezeket a romokat, ez azért nem lesz túlságosan jó, mert bár nyersanyagot és pénzt is nyerünk belőle, valamint gyorsan meg lehet oldani, viszont az összes politikai frakciónak a bizalma 10-zel fog csökkenni irántunk. A másik pedig az, hogy felkutatjuk, emlékhelyet csinálunk belőle, így ezáltal egy darab blueprintet fogunk nyerni minden ciklusnál. A blueprint, emlékeztek rá, az arra lesz jó, hogy a technológiák kifejlesztését fogja jelenteni, illetve 2 know-how helyet fogunk kapni. A know-how az a középkornak a sajátossága lesz, és ahhoz, hogy know-how-ot tudjunk, ahhoz pedig a könyvtárat kell nekünk majd kifejleszteni, a könyvtárat pedig majd itt fogjuk tudni kifejleszteni, amint lesz nekünk 1300 blueprintünk. Elég sokfajta játékmechanika van, amit fokozatosan tanul ki az ember. Egy másik bányát is rakjunk le, amint már majd azt lehet. Most úgy tűnik, hogy az élelmezés az valamelyes stabilizálódott. A farmokról nem árt tudni, hogy ahogy fölépülnek, a különböző mezők azok folyamatosan terjednek, vagyis spónolódnak a játék során, és ennek következtében egy ideig több fog termelődni, viszont utána a lakosságszám ezt kompenzálni fogja. Itt mindenképpen valami máluszt fogunk elszenvedni, a pestis járvánnyal kell szembesülnünk, viszont ha egy ilyen
kulturális karaktert föl tudunk áldozni, akkor nem kell se egészség, se biztonság, máluszt elszenvedünk, illetve a pénzünk se fog csökkenni. Ezt most itt meg fogjuk csinálni. Erről a részéről még nem beszéltem a játéknak, ez egy nagyon érdekes dolog. Ezek a különböző karakterek, akiket a különböző épületekbe be lehet helyezni. Például, hogyha azt akarom, hogy mondjuk növekedjen a fórum által okozott elégedettség, és van nekem egy ilyen kulturális karakterem, most éppen van, akkor egyet ide behelyezek, és innentől kezdve ez növekedni fog egy ideig. A kulturális karakterek közül többfajta típus van, amelyik a termelést fogja növelni, van amelyik, ez nagyon hasznos lesz, a különböző incidenseket tudja megállítani. Járványok, vagy akár zendülések, és így tovább, mindig majd látni fogjuk, amikor ilyenek lesznek, hogy mikor kell bevetni a különböző katonai kulturális karaktert. A vallási kulturális karakterek, azok a pénzt fogják növelni, ez segíthet abba, hogy hamarabb férjünk hozzá bizonyos technológiákhoz, ezeket a kereskedelmi karaktereket, azokat a kereskedőutaknál lehet használni, illetve a politikai karakterek, azok pedig a politikai épületek által nyújtott elégedettséget tudják növelni. Mindjárt meg tudunk építeni egy második bányát is. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. És úgy tűnik, hogy az első fázisát sikeresen teljesítettük ennek a pestisnek, de azt is írta, hogy ez a történet egészen a korszak végéig folytatódni fog. Itt van a 2-es számú bányánk, amivel már majd vasat tudunk termelni. Szerencsére bőségesen áll rendelkezésre nyersanyag. Innentől kezdve mind az arany, mind pedig a vas termelése megoldottnak tekinthető. Ezáltal föl fogjuk tudni fejleszteni a mérnöki irodát, vagy építészeti irodát, ahogyan tetszik, amint majd lesz aranylevél, illetve acél, amit viszont szintén ki kell fejleszteni, ezt a forge-ot, de ez szerintem úgy lehet, hogyha magát a kastélyt fejlesztjük föl. Bizonyám, tehát a kastélyt kell fölfejleszteni, a kastély fölfejlesztéséhez pedig ezek a fahasábok kellenek. Ezek nagyobbak, mint a fahasábok, de szerintem értitek a lényeget. Közben pedig, hogy szerezzünk pénzt, el lehet adni bizonyos dolgokat, akár mondjuk az aranyból is, mert abból most rengeteg van. Nézzünk rá a kereskedelemre. Egyetlen egy kereskedő utunk van, ez pedig Korintosz, a többit azt igen drága lenne kioldani. Nekem olyan kéne, akik aranyat tudnak majd venni, ez Lübeck lesz. Egyébként azért is jó a kereskedő utaknak a megnyitása, mert hogy ezáltal újabb passzív jövedelemhez tudunk jutni. Tehát ők például szívesen fogadnák, hogyha követ exportálnánk, ebből nyugodtan 300-at oda tudunk adni, és azt gondolom, hogy a homokból is. Ezáltal 654 aranyhoz jutunk, sőt, akkor ezt föl lehet venni egy kicsit jobban, de ennyit már nem tudnak befogadni, de 400-at még igen, akkor ezt
odaadjuk, ezáltal van 1800 aranyunk, és ezáltal meg tudjuk nyitni a lübecki kereskedő útvonalat. Innentől kezdve Lübeckkel is tudunk kereskedni, akiknek már aranyat fogunk majd tudni eladni. Ehhez azonban majd kereskedelmi karakterre lesz szükségünk. Van olyan helyzet, hogy nem érhető el valami a játékban, és általában azért nem érhető el, mert valamilyen feltételt nem teljesítünk, de ez egyébként idő, amíg kitapasztalja az ember, hogy milyen feltételt nem teljesít. Eléggé rosszul állunk most a különböző mutatószámokban, úgyhogy itt akkor ki kéne fejleszteni valami új épületet. A könyvtárat még azért nem tudjuk kifejleszteni, mert a tudással kapcsolatos frakciók, vagy akik oktatásra esküsznek, azoknak a reputációja igen alacsony. Hogyha megnézzük, akkor legalább 8-as szintet kéne elérni. Az az érdekes egyébként, hogy ők a 30-as szintet elérik, de valószínűleg, hogy ők ókori frakció, és nem középkori frakció, nekünk pedig középkori frakció kell, középkori frakciónk pedig még nincsen a városban. Ezt hogyan fogjuk tudni elérni? Úgy, hogy kifejlesztjük az egyetemet, illetve céhet is kifejlesztjük, ezeket majd megpróbáljuk mindjárt megépíteni. Na most lehet, hogy egy picit lehet pörgetni a játékot, hogy bejöjjenek ezek a nyersanyagok. Ahhoz, hogy egyetemet építsünk, több agyagot kéne nekünk szerezni. Az agyag viszonylag egyszerűen megszerezhető, csak egy ilyen egyszerű bányát kell lerakni, mondjuk ide. Kiválasztom az agyagot, és innentől kezdve agyagot fog termelni. Ez a bánya. Szépséghibája a dolognak, hogy azért ez zavarni fogja a mellettük levőket. Itt érdemes ezt átállítani, mert hogy itt már az agyag kifogyott, átállítjuk, tessék homokot termelni. És itt is ezt át tudjuk állítani. Itt van végre egy középkori frakció, méghozzá kereskedő frakcióról van szó, a Compagnons du Devoir, vagy Devoir, már kicsit megkopott a francián, mondjuk soha nem volt túl sok, de ez az, akiket most be fogunk fogadni ebbe a városba, és ezáltal már 3 ilyen kulturális karakterünk van. Látszik, hogy már gyorsuló ütemben jön az agyag, ez nagyon jó, de tudjuk még ezt fokozni, különösen azért, mert ez a small query, ez nagyon-nagyon olcsó. Érdemes ezt egy kicsit próbálgatni, hogy hol tudjuk a lehető legtöbbet kinyerni az adott dologból. És ezerre rá kéne arra menni, hogy amennyiben megvan a 3500 lakos, és ez a 140 wooden beams, akkor föl tudjuk fejleszteni második szintűre a kastélyunkat, mert hogyha ez sikerül, akkor onnantól kezdve tudunk acélt és aranyleveleket előállítani. Jó kis összetett game, talán nem is véletlen, hogy magyar gameplayt nem nagyon láttunk róla. Nem mindenki szereti ezeket az összetett játékokat, de nekem speciál nagyon is bejönnek. A manszigeteki druidák szeretnék kiterjeszteni a felhatóságukat, ezt ilyenkor érdemes elfogadni, már csak azért is, mert hogy nem csak az erejük fog megnövekedni, hanem az adóbevétel is, amit általuk nyerhetünk. Nézzük, milyen épületek közül lehet választani. A dungeon az a katonai frakciót fogja erősíteni, ez lényegében börtön lesz. A hostelgyő szeretett kórház, ez a vallási frakciót fogja erősíteni, az universitást azt pedig már kifejlesztettük. Itt látható pirossal az, amit nem tudunk kifejleszteni, ezeket pedig ki tudjuk fejleszteni. Itt nem azért nem tudjuk kifejleszteni az adott dolgot, mert hogy nincsen meg a megelőző feltétel, az is kell, de a frakcióknak még egyelőre túlságosan alacsony az erejük.
ez a bíróság lesz, a politikai frakciót lehet vele erősíteni, ez akár hasznos is lehet, illetve volt arról szó, hogy ez a House of Grievances, ezt ki fogjuk tudni majd fejleszteni, illetve hát ezek lesznek majd a világcsodák, ide kéne optimális esetben eljutni. Egyébként, hogyha nem jutunk el, akkor sincsen vége a játéknak, csak nyilván az egy nagyon nagy boostot jelent, hogyha ezt sikerül megugrani, hogy az adott korszakból világcsodánk van. Kiket lenne érdemes erősíteni? Szerintem a politikai frakciót mindenképpen, úgyhogy fejlesszük ki a bíróságot. Most már nagyon kérik, hogy céhet építsünk. Hát ahova elfér. Ez egy borzasztó nagy épület. Egyébként az egész Memoriapolis-szal ez a probléma, hogy akkora brutál nagy épületek vannak, hogy nagyon nehéz őket elhelyezni, de például ide, ha nagyon-nagyon itt be tudom szuszakolni, az előbb már megjelent zölden, igen, itt ezt meg tudom építeni. Az egészség az egyből boostolódik, mondjuk az együvé tartozást is boostoljuk még vele együtt. Mi a helyzet ezzel a történettel? 10 darab wooden beams még kell, és akkor már meglennénk, csak még a lakosságszám. Az még egy olyan dolog, ami kelleni fog, illetve egyetemet is szeretnék építeni, viszont mindjárt az is meg lesz, nagyon jó, és ez az egyetem, ez picike. Ez teljesen jó, ez gyakorlatilag sok helyre elférhet, bár hozzáteszem, hogy még így is bajba vagyunk, ezt ide tudom beépíteni, kreativitás boostolódik, esztin boostolódik. Szerintem ezeket muszáj lesz itt lebombázni, mert különben nem fogok elférni. Ezáltal viszont erőforráshoz jutottunk. Nézzük, mit szeretnének. A kereskedők kiterjeszteni a felhatóságukat, gyertek! Itt lehet különböző barrikádokat, illetve falakat építeni a városok köré. Viszonylag nyersanyag igényes, hogyha te mondjuk azt mondod, hogy egy nagyobb falat akarsz, de ezt is meg lehet csinálni, illetve majd lehet ezt második, harmadik szintűvé is fölépíteni. Most így példaképpen megmutatom, hogyan néz ki ez. Ezekből az alapvető nyersanyagokból úgyis van bőven. Hiszen az ókori, középkori városok a valóságban is így néztek ki, hogy több falrendszer volt, gondoljunk például csak Róma városára, aztán ahogyan növekedett, úgy vették körbe mindig újabb és újabb fallal az adott városrészeket, már amennyiben volt hozzá megfelelő nyersanyag. Most szerintem a fa termelést azt nyugodtan lehetne fölfejleszteni. A fa az egy nagyon alapvető nyersanyagnak számít, már az ókorban is megjelenik, de természetesen ebből is végesek a készletek, tehát olyan helyre kéne elhelyezni, ahol minél többet tudunk ebből szerezni. Amennyiben föl fogjuk tudni fejleszteni ezt az épületet, akkor azáltal újabb ilyen surveyor cabineket is fogunk kapni, amely az ismeretlen felfedezéséhez fog hozzájárulni. Az Albici család jelentkezik, hogy szeretne bejönni a városunkba, beengedjük őket, ők pedig már fixen középkori frakciók lesznek. Itt található az a rész, amit elbarikádoztak. Viszont ide lehetne a templomos lovagokat behívni, méghozzá ezt egy politikai frakció segítségével. Próbáljuk meg őket behívni, hát ha akkor a barikád is eltűnik. Az nagyon jó lenne, mert a 10 barikád az automatikusan a játék elvesztését jelenti. Jöhet a bíróság is. Mindig meg kell nézni, hogy melyek azok a dolgok, amiket érdemes boostolni. Praktikusan azok, amik ilyen szürkében vannak, vagy jobb esetben világos zöldben, sötét zöld a legjobb, akkor
nagy előnyt fogunk tudni vele szerezni, de már a világos zölddel is, ez például a különböző összezörrenések számát, hogy biztonságban érzik magukat a lakosok 10%-kal fogja csökkenteni. A hopliták egy ókori frakció, szeretnék kiterjeszteni a fennhatóságukat, és nézzük, milyen épületet lehet még építeni. Szerintem most már így rámennék akkor erre a szeretett otthonra, szeretett kórházra, és utána majd jöhet a dungeon is. Ezek még csak az alapépületek a középkorban, de egyáltalán nem haszontalanok, és ezért nagyon fontos, hogy az ókorban jól megalapozd a különböző nyersanyagokat, valamint a középkorban bővíts ki őket az újabbakkal, mert hogyha így teszel, akkor mindig fogsz tudni építkezni, vagy nem kell olyan sokat várni, hogy építkezni tudjál. Más esetben viszont csak telik az idő, és nem fogsz tudni építkezni. Itt például most azt látom, hogy kőből még lazán szerezhetnénk többet a small query segítségével. És akkor itt már lehet látni nyomokban, de ez a későbbiekben majd fokozódni fog, ahogyan az egyes városrészek elkezdenek átalakulni középkorivá, de ezt majd az urban planninggel, amint sikerül megszerezni ezt a Office of the Master Builder, vagyis a mesterépítők irodáját, ilyen szép hangzatos nevet kapott, ezt majd még ezzel lehet fokozni, illetve akkor már konkrétan a várostervezésbe is be lehet szállni. Úgyhogy gyerekek, aki a történelmet szereti, én például imádom, annak ez a játék egy teli találat, mert annyira jól bemutatja a városnak a fejlődését, és tényleg valós környezetben, valós kihívásokkal, de nem egy egyszerű történet. Én egyébként simán használnám történelem tanítására is, mert valóban nagyon jól szemlélteti a különböző korokat, illetve a kultúrákat is. És akkor azzal, hogy ezeket az épületeket megépítjük, azzal hatékonyabban fogjuk majd tudni bevonzani az egyes frakciókat, a középkori frakciókat is. Most jelen pillanatban úgy állunk, hogy az Albizzi családot, illetve ezt a Companions du Devoir-t kéne fejleszteni. Itt lehet látni, hogy milyen épületekkel lehet fejleszteni. A frakcióknak az ereje folyamatosan növekszik, és amikor elérnek egy adott szintet, akkor szeretnék, hogy azt az épületet megépítsük, itt például ezt a Milites Christi-t, utána a Portus-t, 17. erősségnél pedig lesz majd valami egyedi kérésük, amit vagy tudunk teljesíteni, vagy nem. Amennyiben sikerül a 40-es erősséget elérni, na akkor építhetünk világcsodát. Az lenne a cél, hogy valamelyiket úgy fölerősítsük, hogy 40-es erősség legyen. De alapvetően akár a teljes függetlenségig is el lehet vinni. Ezeket érdemes szem előtt tartani, illetve hogyha valaki nagyon problémás, akkor akár ki is lehet dobatni, de ennek költsége van, és nem fognak örülni. Szóval a kidobást az csak végső esetben. Itt például Isis követői most azt kérik, hogy az Aesculapiumot, azt fejlesszük föl hospice-szé, és azt hiszem, hogy a hospice lesz, akkor az elfekvő. Magát a hospice-t azt nem kell kifejleszteni, hanem egy ókori épületet kell középkorivá fölfejleszteni. No csak, mivel itt most csak a középkori épületek láthatóak, illetve a kortól független épületek, lásd például Surveyor Cabins, ezért nekem meg kéne keresnem, hogy hol van ez az Aesculapium. Ilyenkor szoktam pauzálni a játékot, hogy amíg megtalálom, addig ne menjen feleslegesen az idő. Itt az Aesculapium, és itt van, hogy mik kellenek hozzá, szintén az arany levélkék, illetve nagyon sok munkás, illetve kő is. Akkor most már eljött az idő, hogy ezt fölfejlesszük 2. szintűvé, 10 ciklus,
és Andreas Domitianus kastélya második szintűvé fog fejlődni. Ezzel meg is vagyunk, innentől kezdve tudunk acélt, illetve aranyleveleket készíteni, valamint kaptunk egy dekoratív épületet is, ez a Parvis lesz, ami hát egyébként nem nagyon fog elférni sehova se, még annak ellenére sem, hogy pici épületről van szó. Természetesen ezt azonban ki kell fejleszteni. Az aranylevél tűnt a fontosabbnak, ahogyan így az épületekkel kapcsolatos követelményekre emlékszek, úgyhogy akkor kezdjünk ezzel. A Goldbeaterrel rögtön meg is jelent, és akkor ezt kéne valahova lerakni. Igazából nyugodtan lehet ide a külvárosba. Megérkezett a bölcsességháza, szintén középkori frakcióról van szó, és rögtön adnak is nekünk egy ilyen kulturális karaktert. Egyetlen egy surveyor cabint lehet építeni, ez nem túlságosan sok, közben azért a városunk is már egészen szépen megnőtt. Igazából szerintem azt az egyetlen egy surveyor cabint, azt ide fogom építeni, mert itt akkor nagyobb lehetőség lesz majd egyrésztről építkezni, másrésztről pedig itt a hegyeknél majd valószínűleg aranyat is fogunk tudni termelni. Meg tudjuk építeni a szeretett kórházat, ide pont elfér. És itt nem tudtunk választani, hogy mit boostoljunk. Itt vannak ezek a különböző célok, ezek az esplanade-ek. Valami hasonlóról van szó, mint a Civilization 6-ban az örökség pontokról. Tehát, hogyha adott cél teljesül, akkor megkapjuk az adott pontot. És itt látható az is, hogy mikorra fogjuk tudni ezt teljesíteni, és 1919 ciklus áll rendelkezésünkre, nem tudom, hogy miért. Vagy matematikai módszerekkel, vagy AI segítségével számolták ki, hogy ez az 1919 lesz. Itt ez az első frakció már megerősödött annyira, hogy amennyiben lesz elegendő blueprintünk, akkor ezt ki tudjuk nekik fejleszteni, viszont most már még híja van neki, de hamarosan már ezt az Architectural Office-t is ki fogjuk tudni fejleszteni, illetve azt ígértem, hogy akkor hospice ház lesz majd itt. Ebből a wooden beamsből elég kevés van, és valószínűleg azért van elég kevés, mert fából van elég kevés. Az mindig egy jó kérdés, hogy megérje fölfejleszteni azokat az épületeket, amiknél meghatározott mennyiség áll rendelkezésre, például a fa, a vas, vagy akár az agyag esetén. Alapvetően, hogyha fölfejleszted, akkor gyorsabban fogja kitermelni, viszont utána sokkal nehezebb eltakarítani, tehát ezt érdemes meggondolni, hogy akarod vagy nem akarod, valamikor viszont szükséges. A farmoknál viszont egyértelműen érdemes fejleszteni, mert ezáltal több ennivalóhoz fogsz hozzájutni. Aranyat egyébként tudnánk bátran értékesíteni, mondjuk akár egy 200-at is Lübecknek, ezáltal akkor több pénzünk lesz, és ezt azért csináltam, mert akkor viszont tudunk venni wooden beams-t Korintosztól, csak drága. Ez a nagy baj, hogy ez nagyon drága. Akkor lehet, hogy más megoldást fogok választani. Ez a Carpentry épület csinálja a wooden beams-t. Itt közben megjelent egy járvány. Most szerencsére van katonai karakterünk, aki ezt meg tudja gyógyítani, ezáltal ez nem fog problémát okozni. És nézzük itt van rá, a Kovács műhely is. Ki tudjuk fejleszteni a technológiát, valamint még ezt a technológiát is ki tudjuk fejleszteni. Most nagyon más nem, pedig nagyon jó lenne, hogyha már tudnánk könyvtárat is
építeni. Nem baj, ezeket akkor meg tudjuk építeni. Ez viszonylag kicsi helyen el fog férni, különösen, hogyha megfordítom. És ez azért jó, mert egyszerre 3 dolgot is tudok vele boostolni. Szerintem most egy picit a kreativitást is nyomassuk meg. Innentől kezdve akkor a célunk is lesz. Egy barikádot oda húztak. Ezáltal, hogy ezt megépítettük, a termeléssel kapcsolatos frakció erősödni fog. Ha ránézünk a frakcióknak az állására, akkor itt a düvoárok már 11-es erősséggel rendelkeznek, a következő a fűszerkereskedő lesz, amit meg kell építeni. Itt például a hopliták 67-es erősséggel rendelkeznek, de ők ókori frakció, tehát azt nagyon a középkorban nem fogjuk tudni használni. Most úgy nézzünk ki, hogy a középkori frakciók közül már van egy termeléssel kapcsolatos frakció, egy oktatással, egy kereskedő, illetve most újonnan jött be egy politikai frakció. A problémánk az, hogy kevés a munkás. Tehát most mindenképpen érdemes lesz ezt majd pörgetni. Ez, ami igazából a szűk keresztmetszete a játéknak, a munkások. Sok esetben sokat építkezel, akkor sok munkás fog kelleni. Most kérik, hogy ilyen monostort hozzunk létre. Amennyiben ez sikerül 23-22 cikluson belül, akkor annak örülni fognak, és ráadásul addig az ideig fél áron tudjuk ezt megszerezni. Kigyűlt a szükséges munkás, megépíteni csak ide fogom tudni, viszont a kreativitást, ezt erőteljesen fogjuk tudni bele boostolni. Itt van a testvériség is, ők is egy új frakció, folyamatosan érkeznek, aztán az ember csak győzze az igényeket kiszolgálni. Sajnos attól tartok, hogy réges-régen föl kellett volna ezt fejleszteni, hogy gyorsabban jöjjenek a blueprintek, illetve majd utána még a könyvtár is fog extra blueprintet termelni, hogy felgyorsítani a blueprintet. Az egyetem az érdekes módon nem. Csak akkor, hogyha a nyomtatás know-how-t majd fölfedezzük és betesszük. Ahhoz pedig könyvtár fog kelleni, de most már lassan a könyvtár is elérhető. Igen, itt is van. És akkor meg tudom mutatni, hogyan néznek ki ezek a know-how-ok. Persze ez is egy jó nagy épület, de ide ez mehet. Biztonság és egészség is növekedjen ezáltal, és még ez is 17 ciklus, mire fölépül. Új játékmechanika érhető el, azáltal, hogy megépítettük a könyvtárat, ez pedig nem más, mint a know-how. Ha ide kattintunk, akkor is megnyílik, illetve ha a könyvtára, akkor is. Különböző know-how-okat lehet beaktiválni, például miután egyetemmel rendelkezünk, ez már nekünk odaadta a nyomtatás know-how-ot. Itt is lehet azt látni, hogy különböző fokozatok vannak, de úgy látom, mintha a különböző fokozatok között lehetne ugrálni. Ha ezt aktiváljuk, akkor onnantól kezdve a blueprintek 10%-kal gyorsabban fognak növekedni, még ami a középkor egyik nagyon fontos technológiáját, van, és itt mutatja, hogy hány szabad helyet vesz igénybe. Például ez a vallási önkéntesség vagy jótékonyság, ez azért lesz jó, mert eggyel növeli a minimális, illetve a maximális migrációt is, és még van 3 helyünk, ezek például a védjegyek, ez pénzt fog jelenteni, a szabad akarat által pedig minden frakciónak eggyel fog növekedni az ereje. Itt igazából csak dönteni kell, hogy mi az, amit szeretnénk. Például
Itt van a buttress. Ez 20%-kal csökkenti a tüzeknek az időtartamát. Eddig nem annyira volt nekünk problémánk a tüzekkel. Szerintem jó lesz ez, hogyha a frakcióknak az erejét növeljük, és akkor ezzel a könyvtárat fúra töltöttük. Ez a 3 know-how, amit most alkalmazni fogunk, és nézzük innentől kezdve milyen sebességgel fog növekedni. A blueprint már is jobb, mert 17 helyett 19-szel. Föl tudjuk fejleszteni a kastélyunkat is. A következőben jelentősebb dolgot azt nem fogunk kapni, de csökkenni fog a szomszédok közötti összezörrenéseknek a száma. Következő, amit még meg szeretnék mutatni, a várostervezés. Ehhez majd ez fog kelleni, viszont úgy tűnik, hogy most már tudunk majd középkori szenátust építeni. Így fogom akkor nevezni, hogy középkori szenátus, de az a lényeg, hogy ezzel tudunk majd törvénykezni. És próbáljuk meg még ezeket is itt kiterjeszteni, hogy nagyobb legyen a rendelkezésünkre álló terület. Nem sokkal lett nagyobb, viszont tudok egy új surveyor cabint építeni, ez nagyon jó, mert akkor ezt ide betrakom, és ez ráadásul csak 2 munkás gyereket fog igényelni, viszont úgy tűnik, hogy most már munkás gyerekek is gyorsabban jönnek. Itt teljesen kitermelték a fákat, úgyhogy lehet lebontani. Lehet aközül is választani, hogy mennyire gyorsan bontjuk le. Minél gyorsabban bontjuk le, annál több munkást fog igényelni az adott művelet, illetve lehet aközül is választani, hogy mennyit akarunk ebből visszanyerni. Itt is minél többet akarunk visszanyerni, annál több munkásba, illetve pénzbe fog kerülni az adott művelet. Igazából nagyon nagy jelentősége, különösen egy első szintű termelő egységnél nincsen, a második meg a harmadik szintűnél viszont már elég macerás lehet azt lebontani. Az a tapasztalatom. Itt ez arra lesz jó, hogyha ezt földerítjük, hogy egyrésztről ugye egy blueprinttel többet kapunk, másrésztről pedig 2 know-how helyjel többet fogunk kapni. Közben jöhetne a középkori szenátus, de nem jöhet, mert a politikai frakciónk még nem elég erős. Igen, még egy pontot kell, hogy gyűjtsön a Plantagenet dinasztia, akkor lesznek elég erősek. Sok mindenünk van, amit el fogunk tudni itt helyezni, sok minden karakterünk, és ez kéne is, hogy tudjuk növelni ezáltal az elégedettséget, illetve az egyéb mutatószámokat is. Gregorián iskolát akarnak a vallási frakció tagjai. Most már ki tudjuk fejleszteni a szenátust, már csak ez a 105 tömb kell hozzá, de ezt lehet, hogy be tudom rendelni, és akkor gyorsabban megvagyunk. Hát be tudom rendelni, csak borzasztó drága. Jó, tehát itt most levont tőlünk 557-et, de mivel van aranyunk, ezért azt mondom, hogy tudok kompenzálni, mondjuk 200-zal, és még homokot is tudok adni, 300-at, és innentől kezdve az ügylet már enyhén nyereséges nekem. Ami azért is jó, mert akkor meg lehet nézni egy újabb kereskedő utat, amit ki lehet oldani. Például mondjuk ez a Panormos, ez tetszik, mert hogy 4 pénzt fogok általa kapni. Úgy látom, hogy egyébként mindegyiknek ugyanolyan előnye van. 1%-át a nyersanyagoknak ciklusonként a maximális készleten belül újra tudja tölteni. Berendeltük, és innentől kezdve jöhet a mi középkori szenátusunk. Hát csak ide fog elférni.
itt épül fel a középkori városrész, és innentől kezdve tudunk törvénykezni is. Már majdnem a ciklus felénél tartunk, úgyhogy éppen ideje volt. Konstantinápoly bukása, a következő esemény, mi az, amit szeretnénk? Támogathatjuk Konstantinápolyt, támogathatjuk az oszmánokat, vagy akár el is barikádozhatjuk magunkat. Hát a történelem az azért azt mutatta meg, hogy itt bizony az oszmánoknak állt az ászló, előbb-utóbb úgyis meg fog bukni Konstantinápoly, úgyhogy támogassuk az oszmánokat egyelőre. Ennek az esemény sorozatnak a végén egyébként akár valamilyen épületet is kaphatunk. Készen van a House of Grievances, vagyis a középkori szenátus, és ahogyan a szenátusnál, úgyis itt majd különböző törvényeket lehet beiktatni, illetve lehet gyakorlatilag az állami szankciókat, az állam egyelőre a Plantagenet dinasztia van jelen a szenátusban, mert ők a politikai frakció, de 250 aranyért cserébe meg lehet nyitni más frakciónak is az esélyt, ez pedig a testvériség, a flagellánc testvériség. És innentől kezdve lehet különböző törvényeket hozni, ez például nagyon jó, növelni lehet vele az elégedettséget, lehet azt is, hogy megnövelem az időtartamát, de most nekem mondjuk elég lesz, ha egy 100 ciklusra megnövekszik 800 pénz ellenében, héttel minden ciklusban a biztonsággal való elégedettség. Ezt benyújtjuk, és mindjárt meglátjuk, hogyan szavaznak róla. 2 frakció kell minimálisan a törvényhozásban, hogy tudjanak dönteni, hiszen egymással vitatkoznak, elfogadták, és nagyon jó, hogy a testvériséget bevettük, mert a testvériség az, ami támogatta, míg a Plantagenet dinasztia az ellenezte ezt. Ettől függetlenül persze azért próbáljunk meg építeni különböző olyan épületeket, amik majd ezt a 4 mutatószámot boostolják. Illetve ha már ennyi aranylevélkénk van, akkor lehet, hogy ezeket is lehetne értékesíteni, mert ezek viszont igen jó árban mennek, 3,22 pénzért, valamint az aranyból is lehet még, a homokról meg nem is beszélve. 1340 pénzbe a kincstárba, és a következő akkor a várostervezés lenne, mint új mechanika. Itt még lehet növelni az elégedettséget, vagy akár lehet csökkenteni a szükséges embereknek a számát is. Az sem egy haszontalan dolog. A legerősebb frakció jelenleg a Bölcsességháza, utána jönnek a Devoárok, és utána a Plantagenettek a középkori frakciók közül holt versenyben az Albizickel. Ez azt fogja jelenteni, hogy világcsoda tekintetében az Oxfordi Egyetemre aspirálhatunk, majd hogyha a többiek nem futnak be jobb pályát. Ezt még nem lehet tudni. Most jöhet az építészeti iroda, de csak ide valahova nagyon a város szélére. És innentől kezdve a várostervezés panel is meg fog nyílni számunkra. Elérhetővé vált a várostervezés panel, ez úgy fog működni, hogy kiválasztunk egy kerületet, egy kisebb egységet, és akkor át lehet tervezni pénzért cserébe középkorira. Különböző változatok vannak,
Ezt nem ajánljuk, mert ugye ez az 1-es szintű antikvitás korabeli lenne, most 2-es szintű antikvitás korabeli, ami azt jelenti, hogy már nagyobb épületek vannak, át lehet tervezni első szintű, középkorira, akkor kétszintes épületek jelennek meg, ezáltal több ember lesz, aminek következtében több munkásunk is lesz, tehát gyorsabban tudjuk építeni az épületeket, de át lehet tervezni akár 2-es szintű középkorira is ezt a várost, ami azt fogja jelenteni, hogy még több ember fog ide jönni, viszont ez drágábba fog kerülni. Most bőségesen van pénzünk, úgyhogy akkor tervezzük át így. És az építészeti irodák azok gyakorlatilag erre használhatóak. Sajnos a barikádokat nem lehet vele kilőni. Az csak egy-egy újabb korszakkal lehet majd megváltoztatni, illetve újra nyitni. Azt kéri az Albici család, hogy iktassuk be a vonzó iskoláknak a rendeletét vagy törvényét. A vonzó iskolák azok itt találhatóak, hogyha ők kérik azt, hogy beiktassuk, akkor általában ez olcsóbban is szokott menni, még egy picit jobban föl is veszem, a kreativitással való elégedettséget fogja növelni 7-tel minden ciklusban, ami azért lesz nekünk jó, mert hogy akkor gyorsabban fognak termelődni a blueprintek. Illetve meg lehet itt még nyitni még egy frakciót, az Albici családot beküldjük, és akkor most, mivel nekik is lesz szavuk a törvényhozásba, ezért már könnyebben fog majd ez átmenni. Meg tudjuk már építeni ezt a MyScriptit is, ugye ezt meg is fogjuk tenni. Elfogadták, az albiciek támogatták, a Plantagenet és a testvériség is ellenezte, de hát ők kisebbségben voltak. Ez azért jó, mert akkor a kreativitással való elégedettség az növekedni fog. Közben újabb részeket lehet majd áttervezni, meg kell nyitni ezt az Urban Planning-et, és akkor itt lehet módosítani rajta, ahogy tetszik igazából, és akkor így áttervezik középkorira a városrészt. Több ember is fog megjelenni itt, valamint jobban is fog kinézni. Ha még ezt a Belfry épületet megépítjük, akkor majd tudunk középkori falakat is húzni, ehhez nem feltétlenül ragaszkodnék most, hanem megnézném, hogy kik a legerősebb frakciónk, hogy most már a világcsoda felé tendálódjunk, tekintettel arra, hogy már minden a középkorban elérhető játékmechanikát megmutattam, akár az albicieket, akár a bölcsességházát fejlesztjük, az mindenképpen jó lehet. Nagyütemű városfejlesztésbe kezdtem, hogy pénzem az van bőven. Konstantinápoly bukásának 4. szakasza, szabotáljuk az oszmánokat. Ebből nagyobb előnyöket remélhetünk. A katonai karaktereket nem érdemes nagyon pazarolni, egyet itt föl lehet használni, és akkor gyorsabban tudok építkezni, így akkor lesz nekik még MyScriptjük a határidő lejárta előtt. Egyet mindig érdemes megtartani, hogyha bármilyen incidens van, akkor az hatékonyan tudják kezelni. Amúgy egyébként maguktól is ugye tovább fejlődnek ezek az épületek, de meg lehet gyorsítani azzal, hogyha az építészt ráeresztjük, illetve a várostervezőt. Itt látható, hogy hogyan teljesítettünk eddig, a frakciók erejét a sikerült határidőre teljesíteni, illetve az épületpontokat is. Most már azért meg kell húzni, hogy minél több pontot kapjunk majd a végén. 384 ciklus múlva kell teljesíteni a következő kritériumokat, például mondjuk azt, hogy az összesített ereje a frakcióknak 500 legyen, most 475. Tehát az már nincs olyan messze a jótól, illetve 54 legyen az épületpontok száma, most 48,
Ha egy épület pontot jelent, akkor az viszont még messze van, mint ahogy a lakosság elégedettsége is nagyon-nagyon messze van, nem is beszélve a különböző erőforráspontoktól, de ezt én rontottam el, mert nem volt raktárunk a ókorban, középkorban pedig nem lehet raktárat építeni, de a reneszánsz korában majd ez megoldható lesz. 6 szabad helyünk van a könyvtárba, tehát újabb know-how-kat, vagyis találmányokat tudunk beizzítani, valami olyasmi kéne, ami az elégedettségüket tudja növelni. Ez a termelés, ez nem olyan rossz, de nekem olyan kéne, ami az elégedettséget. Ez az építés idejét, ez a világcsoda szempontjából lesz majd hasznos, még maradt 4 szabad hely. Hogyha meg tudjuk építeni a templomot, akkor tudjuk az együvé tartozás igényét csökkenteni az embereknek. Viszont most úgy tűnik, hogy 3 mutatószámból is jobban állunk, szerencsére. Most már jöhet a templom. Ezekkel, hogy csökkentjük a munkás szükségletet, meg lehet gyorsítani azt, hogy összegyűjjön a szükséges munkás mennyiség. Ide még pont elfér. És most nem is kell olyan sok mindent növelni. Alapvetően nem is állunk rosszul már az elégedettséggel. Növeljük a termelést, ezt kéri a Devoir frakció. Itt látszik is, hogy ők ezt szeretnék. Ezáltal minden alapvető nyersanyag termelése növekszik 15%-kal. Hozzunk be még valakiket? Mondjuk a római plebeiusokat. Na, ez egy érdekes történet lesz. Ki fog derülni mindjárt. Illetve utána ezt is be fogom nyújtani szerintem. De most úgy látom, hogy kevés a pénzünk, úgyhogy akkor majd mindjárt értékesítünk valamit. Elfogadták. Az az érdekes egyébként, hogy pont a devoárok szavaztak ellene. Mi van? Konstantinápoly megmenekült. No, ez egy nagyon érdekes dolog, megváltozott a történelem, nem foglalták el az oszmánok Konstantinápolyt, az utolsó oszmán meghalt, és második Mehmed szultán az eltűnt. És ezáltal, mivel Konstantinápoly megmenekült, és mi támogattuk Konstantinápolyt, legalábbis a végén már a temetőt kaphatjuk meg, mint elérhető épületet. Közben felépült a templomunk, ezáltal az együvé tartozás igénye az embereknek 10-zel kevesebb lesz, mert hát a templomban már tudják gyakorolni az együvé tartozást. 35-tel az albíciek vezetnek, 5 és tudunk világcsodát építeni. És még bőven van időnk a korszakból. És spórolni is kell erre a világcsodára, mert 3200 blueprint lesz majd kioldani. Arról már nem is beszélve, hogy mennyi munkás. És még semmi követelményünk nem teljesül a világcsodával kapcsolatosan, viszont mindent termelünk folyamatosan. Viszont lehet, hogy akkor tényleg bővíteni kéne a készletet, vagy a raktárat. Ez nem lesz így jó. Azért nem tudunk többet termelni, mert furra van a raktár. Ha még egy ilyen bricket építek, ilyen brickworköt, akkor mi lesz a helyzet? Tudunk akkor többet termelni? Kérdőjel. Csúnya lenne, hogyha azért, mert az ókorban nem építettél raktárat, a középkorban is szívnád. Illetve nem is értem, hogy egyáltalán a középkorban mi nem lehet raktárat építeni. Oké, elkezdett nőni, bár csak 210-ig, ami édes kevés, de úgy tűnik, hogy akkor ezeket az épületeket is föl kéne fejleszteni, és hogyha így teszünk, akkor majd ezeket is meg lehet növelni a kapacitás szempontjából. Akkor mindent, amit lehet, most föl kéne fejleszteni. Mert most már intenzíven készülünk a világcsodára. 260-ra növekedett meg, ez jó alapvetően, és nekünk 330 kell. Ezt is fejlesszük föl, meg legyünk ezzel. Közben volt egy ilyen kérés, hogy építsünk fűszerest.
335, itt már meg vagyunk. Még mi az, ami majd kelleni fog, hogyha világcsodát akarunk építeni. Tulajdonképpen tök mindegy, hogy melyiket, mert mindegyik ugyanannyiba kerül. Hú, na ez a szopás. 335, amit tudunk tárolni, és 336, amit meg ő akarna. Akkor itt még intenzíven fel kell mindent fejleszteni. Igen, ez, hogy nincsen raktár, ez jelentősen megnehezíti a dolgot. Mindenből 336 kell, tehát akkor ez azt jelenti, hogy mindenből kell építeni. Van esetleg olyan know-how, amivel a kapacitást lehet növelni? Nem látok ilyet. A puskapor az jó lehetne, de az csak a frakciókat boostolja. Ezt is fel kell fejleszteni, meg majd a Stonemason-t is. Az a szerencse, hogy ezek a termelő egységek viszonylag picik. Úgy tűnik, hogy valamennyi túltöltést enged. Közben az albicék megerősödtek annyira, hogy megvan a világcsodához szükséges követelmény. Ahhoz, hogy kifejlesszem, 3200 blueprint kéne, úgyhogy akkor ezt most gyorsan be is pörgetjük, hogy ez gyorsan meglegyen, és közben pedig építem ezeket a feldolgozó üzemeket, hogy ezzel is minél előrébb legyünk. A többiek annyira nem érdekelnek már, mert nekem világcsodára kell rámenni. Mondjuk az, hogy ennyi mindent építek, talán abból a szempontból viszont jó lesz, hogy a következő korszakban nem lesz probléma, majd a nyersanyagokkal. Nyilván minél előrébb megyünk az egyes korokba, annál nyersanyag igényesebbek lesznek az építkezések. Megnézzük, hogy ezt mennyivel lehet majd túl tölteni. Ha túl tudják tölteni, akkor már jó lesz. Annyira, hogy a 336 meglegyen. Ez jelenti a raktárnak a tényleges kapacitását, mert telephelyen levő raktárnak, vagy magának a telephelynek a kapacitását, és akkor ez fölötte amennyivel megengedett, hogy túl töltsék. Ebből a Stonemasonből jöhet egy, és úgy tűnik, hogy még ebből a Wooden Beams-es történetből is kell, hogy legalább egy jöjjön. Jó nagy feldolgozó ipar alakul itt ki, just because nem építettem raktárat. A kaja pedig borzasztóan gyorsan elkezdett fogyni, úgyhogy ott nagyon gyorsan kell farmot építeni. De bődületes, őrületes gyorsan. Egy dolgot tudok megcsinálni gyors segélyként, hogy berendelek jó sokat. 1930 viszont le tudjuk faragni valamivel, mert hogy azért van bőven itt a tejbe aprítani, és akkor így 1000-rel több kajánk van, de ez még nagyon kevés. Viszont meg tudom növelni a termelését, mert több ilyen termelési karakter van. Úgyhogy lehet, hogy ez lesz a megoldás. Úgy látom, hogy a kaja elkezdett növekedni, ez jó. Közben egyébként ezt is föl tudjuk fejleszteni. Na mindjárt meglátjuk. Tehát ezt a Lonja de la Sedát is ki tudnánk fejleszteni, meg az Oxfordi Egyetemet is ki tudnánk fejleszteni. De ez nagyon-nagyon sok. Mind a kettő nagyon-nagyon sok. Mert ugye ez azt jelenti, hogy még újabb termelőegységeket kell építeni. Hát legyen inkább az Oxfordi Egyetem. Akkor már az azért mégiscsak ismertebb. És akkor most kell erre minél többet gyűjtögetni, hogy meglegyen. Még ki tudjuk egy helyre terjeszteni a területet. Itt vannak hidak. Csak azt látom, hogy mondjuk ide tudom. De hogy fog elférni majd az Oxfordi Egyetem, az nagyon jó kérdés. Ez egy hatalmas nagy épület. Tehát minden alapvető nyersanyagból 1500 kell. Brutál. Építsük meg ezt a Residencia Politicust. Na az, hogy 3-as szintű farmunk legyen, az egyáltalán nem haszontalan dolog.
Most gyűjtögetni kéne a világ csodára, de hát sajnos most legkevésbé fog menni. És ugye a raktárban sincsen elég hely, de ezen majd segítünk mindjárt. Ezeket mind le is lehetne rombolni. És közben még egy újabb barikád. Már 4-en vannak. Mondtam, hogy hátfokozaton nem annyira könnyű. Megépíthető az Oxford University. Hát ez egy ekkora brutális nagy épület. Ezt én nem tudom, hova fogom tudni megépíteni. Egy dolog lehetséges, hogy lerombolom a farmokat. Csak úgy. Aztán, hogy ne dögöljünk éhen, az majd egy másik kérdés lesz. Oké, akkor most ide meg tudom építeni, elvileg, az Oxford Egyetemet. Ez mehet, és akkor viszont nagyon gyorsan visszaépítjük a 2 farmot. Sőt, lehet az rögtön 3 is. Ez ugye azért kell, mert különben baromi nagy éhínség fog kitörni. Már ez így is esélyes, mert iszonyatosan gyorsan fogy a kajánk, úgyhogy addig gyors segélyként akkor berendelem a dolgokat, ebből egy 1000-et lazán, és most viszont már ott vagyok, hogy költhetem szabadon a dolgokat, mert nem kell már mire spórolni. És csak addig tartsunk ki, amíg ezek a farmok föl nem épülnek, hogy ne fogyjon ki a kaja, mert abból újabb, nagyobb probléma lehet. 3, 2, 1, és egyszerre ezek most így föl fognak épülni, és innentől kezdve reméljük a legjobbakat. Igen, tudom, most egy kicsit éhezni fogtok, gyerekek, de hamarosan vissza fog ez jönni, csak idő. Pörgessük, jó? Hát ha a 149, ahogyan spónolodnak le a farmok, úgy jön vissza a dolog. Itt hozzá fogtok férni, és mivel itt meg tudtuk építeni, itt még van egy aranytartalékunk. Ezt meg nyugodtan le is rombolhatjátok. Igen, hogyha így megjelennek az utak, akkor jó a dolog. Közben még egy barikád, csak hogy érezzük a törődést, viszont 131 ciklus és fölépül. Ja igen, tehát az a probléma, hogy ők ugyan termelnek, de nem tudnak tovább terjeszkedni, mert szűkösen vannak hely szempontjából. És ők is szűkösen lesznek, de legalább most már csak 23, ami hiány, és akkor most sikerült ezen átlendülnünk. Annyit tudunk megcsinálni, hogy a többinél pedig majd fejlesztjük, ahogyan tudjuk. Most már újra termelünk, és mindjárt akkor az Oxford Egyetem is készen lesz. Itt ez jól tud terjeszkedni még. Többinél sajnos már nem tudtuk ezt elérni. Még azt lehet esetleg, hogy majd itt ezt kibővíteni, amint lesz elég agyag, meg minden egyéb. Csak ugye az a baj, hogy most ezeket mind földolgozzák, hogy pótolják a feldolgozott termékeket, és addig akkor ez sem fog megvalósulni. Viszont itt van a kulturális karakterünk, akit be lehet izzítani, és ezáltal akkor most már egészen barátságos az élelmiszertermelés. Közben attól függetlenül, hogy elkezdett épülni a világcsoda, illetve mindjárt fölépül, még pár dolgot föl fogunk tudni építeni, remélhetőleg. Mi kell ehhez? Agyag. Beszerezzük. Azon nem újjék. Mert akkor ezzel is tudjuk boostolni a mutatószámokat.
Hozzátéve, hogy már nem biztos, hogy van értelme a blueprinteket arra pazarolni, hogy minél több épületet kifejlesszünk, hiszen a következő korban már ezeket nem lehet majd megépíteni. És íme az Oxford Egyetem sikerült megépíteni a világcsodát. Ezáltal most mindenki ünnepel, bár megjegyzem, hogy azért annyival nem növekedett az elégedettség, mint én azt vártam. És úgy tűnik, hogy a korszak is véget ért, sikeresen lejátszottuk az 1919 ciklust, ami azt jelenti, hogy mehetünk tovább a következő korba. Rengeteg sok épületet építettünk, legutoljára ezt a rezidencia politicust, ezt itt most nyugodtan skippelhetjük. És mi az, amit szeretnénk, mert hogy véget ért a Pest is a korszak következtében, hát szerintem az egészség és a biztonság az jó lesz, hogyha növekszik, ezt növeltük, és a frakciók erősségéből sikerült is teljesíteni a maximális követelményt, a többiből sajnos nem, az épületpontoknál pedig ezt a közbenső célt sikerült teljesíteni. Memóriapontok, illetve melyek azok a kerületek, amelyeket újra nyitunk. Ugye 5 kerület volt, amit elbarikádoztak, tehát akkor ezeket mind újra nyitom. És ezen kívül még 10 darab memóriapontot tudunk elkölteni. Ez az 5 kerület, így akkor most 0 barikáddal fogunk indulni a következő korszakban. Itt már inkább azért középkori épületeket nyitnék meg, de azért ezek azok, amik nagyobb költséggel fognak járni. A stáció, mint ókori katonai épület, és az egyetem, mint középkori tudományos épület, az pedig marad. Amit érdemes lehet megnyitni, hogyha van egy katonai és van egy tudományos épületünk, akkor választunk valami mást, amit érdemes, például mondjuk ezt az Aesculapiumot, a Scula, a kötélkészítő mindenképpen, mert hogy az egészség szempontjából lesz jó, az episzkopális, a Mais Christi, a fűszeres, a bíróság, a templom, és akkor még a workshop. És így tulajdonképpen ki is maxoltuk a memóriapontokat, és választhatunk egy következő irányt, hogy crafting városa milyen irányba szeretne elmenni. Igazából ennek olyan nagyon komoly jelentősége nincsen, viszont talán, hogyha ezt választjuk, hogy 25%-kal több feldolgozott terméket fogunk tudni előállítani, akkor ez jó lehet, illetve szerintem akkor maradjunk itt a craftsman vonalon, úgyis crafting a városunk, ez már így teljesen jó lesz nekünk. 2400 ciklus áll rendelkezésünkre a reneszánsz korszakba. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ez egy jó hosszú, kimerítő gameplayre sikeredett. Én ahogyan most ezt lezárom, 2 óra 36 percet játszottam. Ebből fogtok ti látni egy vágott verziót, de szerintem így is hosszabb lesz ez a gameplay, mint 1 órás, de hogyha tetszett nektek ez a különleges és egyedi játék, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Nem azt mondom, hogy legközelebbi szombaton, de egy következő szombaton mindenképpen folytatni fogjuk a reneszánsz korral. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!